Sziasztok! Most egy lélektárs kapcsolódást nézünk meg, hogy ezek, akiknek az energiája most ide érkezik, ez a lélektárs kapcsolat, ez hogy van, milyen állapotban van, mit lehet róluk tudni, mi számukra a tanács, mi következik benne, szóval lássuk. Mi ennek a kapcsolatnak a jelenlegi helyzete, mit tudhatunk meg erről? Mi ennek a kapcsolatnak a jelenlegi helyzete? Milyen állapotban van az ő kapcsolatuk, mit tudhatunk meg róla? Ez a kapcsolat miről szól pillanatnyilag? Ezek a lélektársak, hát kijött az állandóság, a lelkész, a levél, az örvendezés és a pénz. Hát ez alapján én azt látom, hogy ez a kapcsolódás egy nagyon kellemes szakaszban van most. Az azt jelenti, hogy ugye az állandósággal kezdődik, és a lelkészel, és ebből nekem az jön, hogy ez egy ígék által irányított kapcsolat, egy olyan lélekszerződésen alapszik tulajdonképpen ez a 3 lap, nekem ez jön ebből, hogy a állandóság, lelkészlevél, hogy ez egy lélekszerződésen alapuló kapcsolat, ami viszont nagyon sok földi, anyagi világi örömöt is jelent, vagy megél. Tehát nem csak a lelkükben tudnak ők kapcsolódni, hanem anyagi szinten is. Én erre nem is kérnék, mert ez annyira egyértelmű jelenleg. Most itt azt én nem firtatnám, hogy együtt vannak-e külön, mert majd inkább később, hogyha már látszódik, hogy van-e közöttük valami probléma. De egyelőre úgy látszik, hogy ez a kapcsolat, ez egy olyan kapcsolat, ahol a felek úgy érzik, hogy ők nagyon jól kijönnek egymással. Minden jól működik, minden szuper. És nézzük akkor, hogy egyébként, ha ilyen a kapcsolat, akkor ők hogy gondolnak egymásra? Hogy gondolnak a másik félre? Mert a kapcsolat energiája ilyen, az nem biztos, hogy ők ugyanezt gondolják minden pillanatban, illetve hogy nincsenek kétségeik, de akkor megkérdezzük, hogy mit gondol ez a lélektárs közül a nőt jelölő személy, hogyan gondol a másikra, a lélektárs párjára. A nő hogyan gondol a lélektársra, és a férfit jelölő személy hogyan gondol a női párjára. A női személyt jelölő részéről kijött az örvendezés és a hűség. Hát ő nagyon sokat gondol arra, hogy milyen nagyon jól együtt tudnak lenni, milyen jól töltik együtt az időt, kellemes együtt lenni, örömteli az együttlét, beszélgetés mindenféle szinten. És megkérdezzük esetleg, hogy még valami plusz információ az örvendezésről. Mi az, ami még pluszba jön? Az örvendezéssel kapcsolatban mi jön? Kijött a váratlan öröm és az özvegyasszony. És ez nekem azt mutatja, hogy ez olyan, vagy azt érzi a női jelölővel ellátott személy, hogy ez a párja az ő életébe váratlanul toppant be, akkor, amikor ő nagyon magányos volt, amikor ő feladni készült a reményét arra, hogy neki még lehet normális élete, és akkor itt egyszerűen csak betoppant az életébe, és hozta ezt a sok jót. Úgyhogy a nő, ennek a párnak a női tagja, ő így gondol a férfi párjára.
és a férfinél pedig kijött a gondolat és a halál. Ez két dolgot jelenthet. Nem tulajdonképpen egyet. Tehát arra, hogy a nőre gondol, akkor azt jelenti, hogy az jut róla mindig eszébe, hogy mennyire megváltoztatta az ő gondolkodásmódját, az ő gondolatvilágát. Egy teljesen más nézőpontból látja most már a dolgokat, amióta megismerte, és sok mindent kidobott azóta az életéből, mármint a gondolati világából, gondolatvilágából nagyon sok mindent kidobott, felülírt azzal, amit feltehetőleg a párjával megbeszéltek, és belátta, hogy tényleg úgy van, igaza van. Szóval én nekem most ezek most ezt mondják, hogy ő neki egy nagyon nagy változást hozott ez a kapcsolat, és valahányszor a párjára gondol, ez a elképesztő változás jut neki eszébe mindig. De akkor mit jelent itt a halál? Erre kérdezünk rá. Kijött a hamisság, a katonatiszta, a féltékenység, a bíró és a gyermek, és valahogy az előzőhöz kapcsolódva jött nekem, mikor raktam ki a hamisságot, az, hogy amiben nagyot változott ez a kapcsolat, az az, hogy megmutatta, hogy lehet őszintének lenni egy kapcsolatban. Tehát valahogy azt érzékeltem, hogy ez a férfi, ez nem tudta elképzelni, hogy lehet, vagy hogy létezik olyan kapcsolat, amikor a másik igazat, vagyis mindenki igazat mond. És valahogy ezt ő vagy látja, hogy de lehet. Tehát lehet igazat mondani, és a kapcsolat úgy is tud működni. Lehet úgy is, hogy megmondom az igazat, és azért nem bántanak engem, meg nem, én meg a másikról nem gondolom, hogy rossz azért, mert igazat mond. Ugyanakkor a többi lap pedig azt is mutatja számomra, hogy olyan, mint hogyha a katonatiszt és a féltékenységgel, hogy olyan félelmek is vannak benne, hogy döntsön az ügyben, hogy ezeket az új gondolatokat, új szemléletmódját az életébe mélyebben is belevigye. Tehát egyelőre még eltolja magától azt a lehetőséget, hogy ő döntést hozzon az új életének a megváltoztatására, tehát hogy új irányba vigye az életét. Még a gondolatra kérnék szépen. Hát kijött az állandóság és a levél, és amire még gondol a férfi, hogy amit az előbb is mondtam, hogy ez egy égi szerződés. Tehát egy olyan égben köttetett kapcsolat, amit a másikkal megél. Úgyhogy, hát ez nagyon szép, megnézzük, hogy mit éreznek egymás iránt. És ugye mindig mondom, hogy a nővel jelölt és férfival jelölt, de lélektársaknál ez bárki és bárhogy lehet, úgy, ahogyan te magad behelyettesíted, és annak az ellenkezője is igaz lehet. Akkor most megkérdezzük, hogy ez a lélektárs pár nő tagja hogyan érez
a férfi iránt. Hogyan érez a nő a férfi iránt? És hogyan érez a férfi a nő iránt? A nő részéről kijött az örvendezés és a tolvaj. És erre majd rákérdezek, de olyan, minthogyha a nőnek pedig azt mutatta volna meg ez a kapcsolódás, vagy ez a férfival való kapcsolat, hogy egy felszínes örömök, vagy egy felszínes kapcsolat az milyen plusz dolgokat is hozhat még az életbe. Tehát azon túl, hogy jól el vagyunk egymással, azon túl még mást is rejtegethet, tartogat magában, de még egy csomó minden, de mi az? Úgyhogy a tolvajra kérnék szépen rá, hogy mi az, amit ő most még itt érez. És az örvendezésre is kérek. A tolvajra kijött a bosszúság, ellenség, szerencsétlenség és állandóság, az örvendezésre pedig a pénz és a váratlan öröm. És ugye azt mondtam, hogy ő neki azt mutatja meg, hogy a felszínes örömök örömökön túlmutatnak a felszínes örömök, és itt azt látom, hogy az érzéseiben nagyon mélyek, tehát nagyon örül, tehát nagyon mély ez az jó veled lenni érzés. Olyannyira jó, hogy elfeledteti vele, és ez az, amit akkor többet is ad, mint ami látszik, hogy elfeledteti vele azokat az akadályokat, problémákat, vitákat, amit ő korábban megtapasztalt, és valamiféle isteni békességet él meg, amikor így az örömöket mutatják a lapok. És ez nagyon furcsa és ismeretlen érzés a számára, de nagyon-nagyon jónak éli meg. A férfi részéről kijött a vágy és az özvegyasszony, és elképzelhető, hogy itt a másik a fél az idősebb, de azt is látszik ezekből a lapokból, hogy itt a férfi részéről megjelent a testi vágyakozás is. Hogy ő nem csak azt a mély lelki kötődést éli meg, nem csak nagyon jókat beszélgetnek, hanem nagyon is vágyik a másikra. És megkérdezzük, hogy mit tudhatunk meg a vágyról. Pluszban. És az özvegyasszonnyal kapcsolatosan. Hát kijött az özvegyember és a hűség. Így a vággyal kapcsolatban ez az özvegyember és a hűség, az nekem azt jelenti, hogy arra vágyik ilyen nagyon kitartóan, hogy ő a párja, tehát hogy valamiképpen párt alkossanak, igen, így tudom mondani, hogy egy párt alkossanak, bár pillanatnyilag még hátat fordítanak egymásnak, de a vágyaiban ez a szoros kapcsolódásnak a megléte van, tehát hogy az megmaradjon.
mert az özvegy asszonyra kijött a ház, a féltékenység, a veszteség, a látogatás és a lelkész, és ez azt mutatja, hogy ugyanaz, mint amit itt az előbb mondtam, csak más megközelítésből, hogy ez nem csak egy felszínes kapcsolódás, ahol a testi vágyak is jelen vannak, mert jelen vannak, hanem itt mélyebb kapcsolódás is benne van, és benne van ennek az elvesztésétől való félelem is, mert ő szeretné, hogyha ez megmaradna, és szeretné, hogyha benne a félelmek, az elvesztéstől való félelem az megszűnne. De pillanatnyilag még ez is benne van a férfiban. Hát jó, akkor megnézzük azt, hogy ez a kapcsolat, ez hogyan alakul a következő 1-2 hétben. Hogyan alakul a következő 1-2 hétben ez a kapcsolat, mi lesz ennek a kapcsolatnak a jellemzője, az állapota. Ez a lelkitársi kapcsolat a következő 1-2 hetes intervallumban, időben mi hogyan alakul, mit tudhatunk meg a kapcsolat állapotáról. Mit tudhatunk meg erről a kapcsolatról? Kijött a pénz, a szerencsétlenség, a ház, a szerencse és a vágy. Hát azt mutatják a lapok, hogy ez a harmonikus kapcsolódás közöttük meg lesz. De most annyit már tudunk, így az előző lapok alapján, hogy ők nem feltétlenül egy közös házban élnek, nem feltétlenül szerelmi kapcsolódásról van szó, minden esetre egy nagyon mély kapcsolódásról van szó közöttük, és úgy tűnik, hogy a férfi részéről már kezdenek a testi vágyak is előre törni, és az előbb az érzéseinél látjuk, és most itt a következő kapcsolat következő állapotánál is megjelennek. Ez, tehát, hogy itt azért lehet, hogy szóba kerül ez a ilyen jellegű kapcsolódás is. De a szerencsétlenségre kérnék szépen itt, hogy mit jelent, mit tudhatunk meg róla. És a vágyakozásra is kérnék még. Szerencsétlenségre kijött az ellenség, a váratlan öröm, a vágyakozásra, a kevés pénz, a féltékenység és a szerelem. És hát, hogy lehet, hogy szóba kerül közöttük ez, hogy vágynak egymásra, de a konkrét fizikai érintkezésre mondjuk kevés esély mutatkozik, de ennek kapcsán valószínűleg fölmerül bennük az a kérdés is, hogy akkor mi van, és lehet, hogy azért is nem jön létre ez a tényleges kapcsolódás, hogy mi van akkor, hogyha itt mélyebb érzések alakulnak ki. Jelenleg úgy tűnik, hogy nincsenek mélyebb érzések, de hogyha így belebonyolódnak egy ilyen kapcsolatba, akkor mi van, hogyha érzelmek is előjönnek? Ez a félelem is megmutatkozhat a következő időszakban. Remélem, hogy sokótokkal rezonál, mert ez egy gyönyörű, szép kirakás, ez egy nagyon jó dolog, ami itt megmutatkozott.
aki megnézi és úgy érzi, hogy ebben a szituációban van, de mondjuk nem tudja, hogy hogyan tovább, akkor nagyon szívesen személyes elemzés vagy személyes oldás kapcsán meg tudjuk nézni azt, hogy hogyan lehet az ő oldalát ebben a kapcsolatban erősíteni, vagy egyáltalán, hogy mit jelent ez a lélek kapcsolat, miért jött az életébe neki, mi az, amit neki ebből esetleg tanulni kellene, vagy lehetne, és egyébként mire számíthat ezzel a kapcsolattal a jövőben, ezt mind meg tudjuk nézni, erre rá lehet készülni, úgyhogy köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogy lájkoltok, feliratkoztok, megírjátok, mit gondoltok, a véleményeteket, és a leírásban található az elérhetőségem, amin lehet keresni, bármelyiken. Úgyhogy mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!